A fehérjében gazdag ételek rendszeres fogyasztása nélkülözhetetlen az emberi test egészségének szempontjából. A fehérjék többek között támogatást adnak a sejteknek, alapvető szerepet töltenek be az immunrendszer működésében, és elengedhetetlenek a mozgáshoz, az izomfejlődéshez, kémiai reakciókhoz és hormonszintézishez. A napi ajánlott fehérjebevitel egyénenként eltérő lehet. Többek között olyan tényezők befolyásolhatják a szükséges mennyiséget, mint a testmagasság, aktivitási szint, életkor, vagy bizonyos állapotok megléte, mint például a terhesség. A minimálisan ajánlott napi fehérjebevitel mértéke 0,36 g per kilogramm, azonban ez a szám jóval nagyobb lehet egészséges felnőttek vagy terhes nők esetében. A jelenleg rendelkezésre álló kutatások alapján a rendszeres fizikai testmozgás végzők esetében nagyjából 1 g per kilogramm fehérjére lehet szükség. Szerencsére a napi fehérje mennyiség teljesítése viszonylag könnyű feladat, ha ismerjük azokat az élelmiszereket, amelyek nagy mennyiségű fehérjéket tartalmaznak. Videónkban most 10 igazán finom és fehérjedús élelmiszer kerül bemutatásra, amelyek közül garantáltan te is fogsz találni néhányat, amit tökéletesen illeszkedni fog a jelenlegi étrendedhez. Tojás. Az egész tojás az egyik legtáplálóbb élelmiszer, és nem utolsó sorban igen gazdag fehérjében is. Könnyen felszívódó fehérjéket tartalmaz, ezen kívül igen gazdag vitaminokban, ásványi anyagokban, egészséges zsírokban és antioxidánsokban. Itt fontos megemlítenünk, hogy sokan úgy gondolják, hogy kizárólag a tojás fehérje egészséges, azonban egyre több kutatás igazolja, hogy a tojás sárgája legalább ugyanannyira hasznos lehet egészségünk szempontjából, és nincs okunk a félelemre, például a koleszterinre gyakorolt hatásával kapcsolatban. Röviden, bátran fogyaszt tojást akár heti 2-3 alkalommal is, mivel az egyik legegészségesebb és legfehérjedúsabb élelmiszer, amit választhatsz. Mandula. A mandula az egyik legjobb nasi lehet, amit a fehérjében gazdag ételek listánkon megemlíthetünk. Gazdag rostokban, E-vitaminban, mangánban és magnéziumban is. Különösen hatékony hatással lehet a szívre, segítheti a különböző vele kapcsolatos krónikus betegségek, illetve a magas vérnyomás és a rossz koleszterin szint megelőzését. Csirkemell. Hazánkban a csirkemell fogyasztás óriási népszerűségnek örvend, és a rendszeres testmozgás végzők is előszeretettel fogyasztják, ha szeretnének gondoskodni megfelelő fehérjebevitelükről. A csirkemell nem csupán magas fehérjetartalommal rendelkezik, de olyan további tápanyagokat is tartalmaz, mint a B-vitamin, cink vagy a szelén. Nem utolsó sorban további előnye, hogy rendkívül sokoldalú, szinte bármilyen főétel elkészíthető belőle. Cottage cheese. A cottage cheese egy olyan nagy szemcsés túró, ami alacsony zsír és kalóriatartalmú, ugyanakkor igen magas fehérjetartalommal rendelkezik. Gazdag kálciumban, foszforban, szelénben, B-vitaminokban és egyéb ásványi anyagokban. Továbbá egyre több kutatás megerősíti, hogy a különböző túrók fogyasztása legalább annyira laktató lehet, mint a tojásé, így mindenképpen kiváló választás lehet fogyókúrázók részére. Bátran fogyaszthatod vaj helyett, vagy esetleg különböző zöldségek kiegészítőjeként. Görög joghurt. A fehérjében gazdag ételek listánk egyik kedvenc élelmiszere a görög joghurt lett. Magas fehérjetartalommal rendelkezik, továbbá olyan anyagokban gazdag, mint a kálcium, B12 és A-vitaminok, valamint a szelén és a cink. Nagy előnye, hogy kiválóan alkalmazható turmixokhoz vagy saláták önteteként, illetve gyümölcsökkel kiegészítve még táplálóbb reggeliként is megállja a helyét. Lencse. A lencse fogyasztását nem érdemes kizárólag szilveszterre korlátoznunk, mivel az egyik leggazdagabb növényi fehérjeforrás, ráadásul olyan tápanyagokat is tartalmaz, mint folsav, magnézium, kálium, vas, réz és mangán. Az elmúlt évek tanulmányai pedig egybehangzóan megállapították, hogy azoknál, akik rendszeresen fogyasztanak lencsét és egyéb hüvelyeseket, sokkal kisebb eséllyel alakulnak ki szív- és májbetegségek. Amennyiben eddig hasznosnak találtad a videóban elhangzottakat, úgy kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, kapcsold be az értesítéseket, és bátran oszd meg véleményed a komment szekcióban. Hal. A hal kiváló fehérjeforrás, és számos fontos vitamint és ásványi anyagot tartalmaz, például jódot, szelént és B12 vitamint.
A rendszeres halfogyasztók továbbá sokkal kisebb eséllyel vannak kitéve a szív- és érrendszeri betegségeknek, illetve a kettes típusú cukorbetegségnek. Nem utolsó sorban a halak igen gazdagok omega-3 zsírsavakban, ami számtalan további egészségügyi előnyökkel járhat. Fehérjeporok. A fehérjében gazdag élelmiszerek listánkon a különböző fehérjeporok is helyet kaptak. Igaz, hogy nem természetes fehérjeforrásként funkcionálnak, azonban a megnövekedett fehérjebeviteli igényt könnyen és egyszerűen segíthetnek kielégíteni. További nagy előnyük, hogy szinte bármilyen formában fogyaszthatók. Használhatjuk őket sütésekhez, gyümölcssékekhez, vagy akár elkortyolgathatjuk őket önmagukban is, ha szorít az idő. Kifejezetten tökéletes választás lehet azok számára, akik esetleg rendszeresen úton vannak, azonban ennek ellenére is szeretnének gondoskodni a napi fehérjebevitelükről. Tökmag. A tökmag elképesztően tápláló és finom élelmiszer, ami nem csak fehérjében gazdag, hanem foszforban, magnéziumban és cinkben is. Ráadásul tele van növényi alapú rostokkal. A tökmag számtalan módon felhasználható étkezéseink során, például tökéletes kiegészítője lehet teljes kiörésű pékáruknak, vagy összekeverhető más gyümölcsökkel és joghurttal. Mogyoróvaj. A mogyoróvaj rendszeres fogyasztása leginkább az amerikai filmek közkedvelt reggelieként jelenik meg, azonban hazánkban is egyre többen fogyasztják előszeretettel. Nem véletlenül, hiszen a mogyoróvaj olyan tápanyagokban gazdag, mint a fehérje, folsav, magnézium és E-vitamin. Tökéletes reggeli lehet a mindennapokban, mivel hosszantartó jól lakottságot biztosít, ráadásul a vércukorszint szabályozásában is a segítségünkre lehet. Összegzésként elmondhatjuk, hogy a fehérjében gazdag ételek fogyasztása mindenki számára ajánlott, azonban mielőtt kiválasztanánk a számunkra legideálisabb élelmiszereket, fontos lehet meghatározni a napi fehérje mennyiségünk igényét. Miután sikeresen kiszámoltad, hogy mennyi fehérjére van igényed, utána már csak annyi dolgod van, hogy a videónkban felsorolt fehérjében dús élelmiszerek közül kiválaszt a számodra legmegfelelőbbeket, és kezd el őket rendszeresen fogyasztani. Ezzel most videónk végére érkeztünk, és ha tetszett a top 10 fehérjében gazdag étel, amit neked gyűjtöttünk össze, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, oszd meg videóinkat barátaid között is, és hamarosan újra találkozunk.